Komédiás disznó. Volt egyszer egy komédiás ember, Búzás Jánosnak hívták. Ennek a komédiás embernek volt egy olyan disznója, amely különféle tudományokhoz értett. Azt télen táncolni, gördülő hordon menni, és azt görgetni maga alatt. Napnak állani nem csak a négy lábán, hanem az orrán is. Csak énekelni, táncolni, számolni. Lehet, hogy értett a csillagászatról is. Ahol Búzás János felállította a komédiás sátorát, egymást törték az emberek, hogy ezt a tilos disznót megláthassák. Annyi pénzt szerzett így a disznó Búzás Jánosnak, hogy minden nap egy kalap ezüstforintot rakott fel a ládájába. Ennek szerelvezett ez a disznó. Hogy elveszett el, azt ma már sem Búzás János, sem a disznó nem tudja. A valóság maga az, hogy egy éles disznó lefeküdt újságni a komédiás szekér mellé, és Búzás Jánosra ott felejtette, mikor továbbhajtott. A disznó aludt. Arra-balra a galiba mátongatta, és meglátva a Rávai országot így szólt. Mindig egy disznó. Megnézik az repülőről, hát látja, hogy nem olyan disznó ez, mint amilyen között a világban vannak, hanem valami más fajta. Jó lesz az nekem, mondja. Bizonyosan az Isten küldte ezt a disznót, hogy legyen a térben néhány métert forgászom. Azzal hazahajtja a disznót. A tilos disznó kedvetlenül engedett a botnak, és bánatosan feküdt Búzás János után. De Búzás Jánosnak se híre, se hangja. Merjünk, poca, mondta pedig asztalon Galiba Márton. Olyan fájnos gyakaszalak, hogy a király disznó is megnyomná utána a száját. A tilos disznónak tetszett, és a moslék, a fenekét is nyújtotta a Dézsának. A saját disznószével azt gondolta akkor magával. Elmegyei a belegőzőjének aztán megmutatom neki, hogy érdemes nélkül jóságát. Azzal felugrott a moslékos a szélére, és katonásan szalutált. Uram, bocsánat, jeltett érten Galiba Márton. Hitte volna, hogy ma már a disznó is teljesen amsikas. Vajon melyik német ünnepnél szolgált? A tudós disznó látta, milyen hatást csinált, mint a tványa, miután az orrára állott. Galiba Márton még inkább megijedt. Megbalandult, tehát az felrémülten. Megbalandult a disznó. Lába helyett az orrából akarja állni. Még csak most jött hiába. A tudós disznó felmentette az üres Dézsát, de elgott, és úgy gyógyult a maga alatt, hogy szédüles volt azt nézni. Majd ismét fogták a stáb és a Dézsát, a két hátulsó lábán roppant sebességgel táncoltattak. Mikor pedig a Dézsa fán volt a levegőben, hirtelen felugrott, és a Dézsa fenekült eltűnte, átfeküdt rajta, mint a madár. Galiba Márton rémületében miatt esett. A gonosz társat ezt gondolta. Disznóbőrben. A tudós disznó azt hitt, hogy Galiba Mártonnak fegyelmére szolgál majd az tudománya. Gondolt, bemutatja neki a legnehezebb disznótudományt. Hogyan lehet két távon a fakerítés tetején végig sétálni. Galiba pedig eljárt már ilyettébe. Az volt kísérte, hogy a Búzás kocsija. Búzás János kereste a drága tudós disznót. Bizony sírva kereste. Valamint meglátta a részkerítés tetején, megyezik töremében, és visszafutott hozzá. A szövérbe kapta, azon meg is csókolta. Galiba Márton rámeresztette azt, hogy miért Búzás, és azt kérdezte tőle. Rokona az úrnak. Búzás János rögtönnek között felelte. Az a világ legkedvesebb és legokosabb disznója. Ez az egyetlen disznó, mely életében használ. Egy Galibának meg szétült a halál gondol arra a tudós disznóra.